üres szavakból. Sokáig hittem én másoknak, de látom az igazság távol van. Nehéz már hinni az álmokban, nem jutott semmi az én számomra. Úgy érzem belőle, hogy meghaltam, de tudom, hogy a jó Isten meghallgat. Úgy érzem magamat akár egy bóc, aki vigyorog sokat, de nem vagyok boldog. A rossz lépéseket is meg kell tegyük, ezeket a kártyákat el kell vegyük. Ha nem is akarjuk, de el kell vegyük, mert más esély nincs, hogy csatákat nyerjünk. De rombolnék mindent, hogy gyenge vagyok, az se biztos, hogy már felállhatok. Nem dobog a szívem és halott az elmém, annyian akarták már flagma lelkét. A fejembe a hangok kísértenek, hosszú az út, amin én eltévedek. Nem látom a végét, messze a cél, még hiába lépnék. Túl sok a kérdés, önmagam után húzom a szekeret, meredek a part, már nem bírom a menetet. Elvesztem az egyensúlyt, a sors keze mindig csak visszahúz. Változtatnék annyi mindenet, magam után hagyva a végítéletet. Eleget értem a csapdákra, az ördög meg nevetett a markába. Járhatunk, tudom, még egy cipőben, hiszen egy világban élünk egy időben. A gyerekcipőkből én rég kinőttem, de az indulataim már rég kitörtek. Annyira levertek érzem magam, mert látom, ahogyan minden baj rám szakad. Nincsen már humorérzékem, nincs bennem semmi értékes. Azt képzeltem, hogy az a kölyök vagyok, de rájöttem arra, hogy hülyesség volt. De tovább tartottam a látszatot, hogy eltakarjam, ami fáj nagyon. Ha belenézek én a tükörbe, csak egy kisgyereket látok bűgösen, akinek nincs több kedve a játékhoz, és nem irányítanak a szándékok. Nincs már kedve, hogy felébredjen, a valós világot meg elégelte. A saját sorsát már megértette, hiszen annyi korlátot elétettek. Beletörődne, de nem hagyja a szíve, ezért nem akarja elhagyni az iklet. Akkor is harcol, ha mindent elveszít, minden gondolatot magáról leír, magából merít, hogy erőt vegyen, nem fél el mondani, mi történt vele. Szüksége van már egy új irányra, ebből a versenyből már kiszállna. A lelke a mélyből már úgy kimászna, hogy telnek a napok, ő csak ezt várja. Nem lehet boldog, hisz mindent elfolytott, amit magába hordoz. Túl feszült, hogy megváltozzon, minden, ami szép volt, elpárolgott, de el kell viseljen minden terhet. Hiába nehéz a hátán a kereszt, a szíve mélyén meg vannak a sebek, amiket egy embertől elszenvedett. Az egyik nem kicsit értékeny, mert a másik nem tart mértéket. Sokszor van úgy, hogy a piának hódol a szobájába, csak egy magába kortyol, hiába hívják a barátok. Lazulgat egyedül, mert magányos.